Nos, tisztelt nagy érdemű, akkor folytassuk most ezt a digitális elektronika előadást. Az előbb a tárolóknál elfelejtettem azt mondani, hogy természetesen tárolókat nem csak logikai kapukból lehet fölépíteni, hanem diszkret elemekből, egyedül tranzisztorokból is össze lehet rakni, azok is szokásos dolgok. Tehát ha rákeres az ember flip-flop, vagy bistabil multivibrátor, vagy billenőkör, azt is talán nem is mondtam, hogy billenőköröknek is hívják őket, flip-flopoknak is hívják őket, bistabil multivibrátoroknak is hívják őket, még minek is, nem is tudom, mit hagytam ki, legalább 4 nevük van. Bistabil, billenőkör, flip-flop, tároló. Az már 4, igen. Na szóval, hogy ezeket, ha rákerestek mondjuk a neten, akkor ilyeneket látnak, tranzisztorokból is vannak kapcsolások, amik ezeket megvalósítják, de most mi ezeket az IC-ket használjuk, digitális logikai kapukból rakjuk őket össze, mert ez a óra témája. Jó, akkor most folytatom, bízva abba, hogy én nálam itt nem telt el csak 10 perc, de remélem, hogy önök megpróbálták, megépítették az összes feladatot, amit az előző videóban feltettem, és akkor a mai témakör az a számlálók, osztók lesznek, és először azzal fogjuk kezdeni, hogy a JK tárolót, amit a múltkori előadásban előbb nem mondtam el olyan nagyon részletesen, hogy mit is csinál, hogy is billen, azt most még egyszer visszatérek, remélem azóta már mindenki kipróbálta és tudja, hogy mi a helyes válasz, de azért akkor beszéljük meg együtt is, hogy tehát fölrajzoltam ide, hogy ezzel most nem menjen az idő, ez ugyanaz a JK tároló rajz, ami fenn volt a múlt órán is, csak most talán kicsit sebben sikerült, mert több időm volt. Ugye az a kérdés, hogy mit csinál a Q-negált kimenet, hogyha J és K egyaránt magas. Most ez volt az egyik kérdésem. Na most először nézzük meg, hogy hogyan írjuk ezt a tárolót. Tehát mi van akkor, ha mondjuk a J az legyen magas, a K meg alacsony, és akkor ezt akarjuk beírni a tárolóba. Tegyük fel, hogy a tároló állapota mondjuk más volt. Tehát tegyük fel, hogy a Q az mondjuk alacsony volt, akkor nyilván a Q negált az magas volt. És akkor most nézzük meg azt, hogy ahogy az órajel itt végig szalad, úgy mi történik a tárolóban. Hogyan íródik be ez az információ, hogy a J1, akkor egy órajel ciklus után itt meg kéne jelenni a Q-ban is az 1-nek, ami eredetileg 0 volt. Hogyan is megy ez végbe? Ezt várnám el, hogy odáig eljussanak a fél év végére, hogy ezt önállóan is meg tudják csinálni, végig tudnak egy ismeretlen kapcsolást is ilyen szinten elemezni. Tehát nézzék meg, hogy nem fogom az összes drótot mindig végig gondolni, csak azt nézzék meg, hogy na jó, indul az egész, az órajel szintje alacsony. Jó? Innen indulunk. Ez a rajz mutatja, hogy hol járunk. Az első lépésben megnézzük, mi van, amikor az órajel alacsony. Ha az órajel alacsony, akkor ez a két kapu le van zárva. És akkor nem is kell tovább gondolkodni semmit. Ha ez a két kapu le van zárva, akkor ugye itt egyes van, itt is egyes van, magas, akkor ez ugye egy nemer tároló egység itt, tehát magas versus tárol, akkor minden tárol teljesen mindegy. Tehát itt az stabil állapotban van ez az egész áramkör, semmi nem kell gondolni, amíg ez alacsony. Mi van, amikor megjön az órajel felfutó éle, és az órajel felbillen magas állapotban? Akkor ez a kettő, ez itt kinyitná ezt a két kaput, na de ennek ez 3 bemenetű kapu. Ez itt alacsony, ezért ezt a kaput még továbbra is zárva tartja. Tehát ez az alacsony, ez zárva tartja, tehát ez marad itt magas. Ebben a részben is, amikor az órajel magas marad. Teljesen mindegy, hogy az órajel ezt a kaput ki szerette volna nyitni, de innen ez a Q, ez lezárja. Tehát ez továbbra is marad változatlan. Tehát erre a K-ra érdektelen, hogy mi a K értéke, de mondjuk most, ha épp a K az 0, akkor amúgy is, ha ez a kapu nyitva lenne, akkor ugye invertálva menne át a K, tehát figyeljük azt meg, hogy ez a kapu zárva van, vagy nyitva van, az tulajdonképpen érdektelen is akkor, ha a K az 0, mert ez úgyis 1-es. Mi van a másikkal? Ugye az órajel itt nyitja ezt a kaput, és a Q negált, aki magas, az is nyitja. Tehát ez a kapu J-re nézve kinyílik. Az azt jelenti, hogy a J1 volt, invertálva átmegy, akkor ez itt 0 lesz. És ez előbb ugye, amíg a kapu zárva volt, addig ez 1 volt. Most kinyílt, lebillent 0-ra, tehát itt valami változás van. És akkor a nemer tároló kap egy 0-1 bemenetet, ami azt jelenti, hogy a nem S az 0, akkor az S az magas, tehát ez a tároló szetelődik. Tehát ennek a tárolónak ez a Q1 kimenete, hogy megkülönböztessem attól, ez magas lesz.
Ez meg nyilván akkor alacsony. És ez meg itt egy eres tároló már, innentől, de ennek még a bemeneti kapui zárva vannak, mert az órajel magas szintjén vagyunk, tehát ez itt billen, mikor is billen? Fölfutó élre billen, tehát itt. Hát most nem fogom így ideírni, de az a lényeg, hogy az órajel felfutó érére billen ez a két kimenet. De ez még akkor teljesen változatlan állapotban marad, mert a bemeneti kapuk, az órajel magas, akkor itt meginvertálódik, alacsony lesz, ezek a kapuk továbbra is zárva vannak, tehát ő hiába billen, a kimeneten nem történik, az igazi kimeneten nem történik semmi. A második fokozat kimenetén nem történik semmi. Tehát a második fokozat, ez itt alacsony, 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 hogy így ment az órajel, akkor ez itt végig, ugyanebben az időtartamban, ez itt alacsony. A Q. És amikor megjön az órajelnek a lefutó éle, akkor kinyitja ezeket a kapukat, és a tárolónak ez a 1, 0, ugye ez átment ugye egyre, mert itt szeteltük a tárolót, ez az 1-es beíródik ide, és felbillenti ezt a Q-t. Tehát az órajel lefutó élére íródik be, itt billen a második fokozat kimenete, az órajel lefutó élénél, mert akkor íródik ide be. Oké? Tehát látjuk azt, hogy ha a J1 a K0, akkor a Q az hiába volt 0 kezdetben, lefutó élre át fog billenni magasra. Nyilván a Q negát meg alacsonyra, ez minden részletet azért nem kell. Oké? Jó. Na mi van akkor mondjuk, hogy ha a Q az eleve magas volt, akkor ez meg nyilván alacsony. Abban az esetben mi történik? Most abban az esetben ugye látjuk megint, hogy a Q az alacsony, vagy kezdjük itt, hogy a Q az, nem ez Q negát, a Q az magas, akkor az nyitva tartaná ezt a kaput. De megint az órajel alacsony szintjén az órajel zárja ezt a kaput. De amikor az órajel felfut, akkor magas lesz, akkor kinyílik ez is. De ahogy az előbb is mondtam, hiába nyílik ki, ugyanaz van, mintha zárva lenne, mert itt a K az alacsony, akkor keresztül megy a nyitott kapun, mert ugye most ez innen is nyitva van, meg az órajel is fölfutott. Az is nyitva van, ez nyitva van, de az mivel ő alacsony, ezért ugyanúgy magas marad, ahogy eddig is magas volt. Oké? Tehát hiába nyílik ki a kapu. Nem ugyanaz az eredmény. Másrészt viszont ez a kapu, a felső, az emiatt zárva marad. Hiába nyitná az órajel, a másik kulcs az nem nyitja. A kapu zárva marad, tehát a J az hiába az nem íródik ide be. Akkor egy pillanatra megijedhetünk, hogy jaj, nem íródott be, akkor most mi lesz? Semmi nem lesz. Pont ez a lényeg, semmi nem fog történni, mert ez a kapu nem nyílik ki, ezért ez itt nem fog átváltani, de ez a kapu zárva van, tehát itt 1-es lesz. Itt is 1-es lesz. Ugye, ahogy az előbb megbeszéltük. 1-1-re meg mit csinál a tároló? Tárol. Az nemes, az inverzeres tároló tárol. Ha tárol, az azt jelenti, hogy az állapota ugyanaz, mint ami előbb volt, ami meg erre a kimenetre vezetett. Tehát akkor akármi is volt ez itt, de hát nyilván akkor ez itt 1-es kellett legyen, azt tárolja el, akkor amikor megjön az órajel lefutó éle, és ez az információ beíródik ide, akkor megint semmi nem történik, mert ez csak tárolt. Oké? Tehát az egésznek az a kulcsa, hogy azért van így fordítva, visszakötve a két kimenet a bemenetekre, hogy úgy nyitogassa, csukogassa ezeket a kapukat, hogy amikor más információ van a bemeneten, mint ami ezt az információt, vagy ezt a kimenetet szolgáltatta, akkor azt engedje be. Amikor meg ugyanaz jönne még egyszer, akkor azt már ezek a bemeneti kapuk nem engedik be, de mindegy, mert akkor az egész tároló csak tárol. Oké? Viszont ha itt más információ van, akkor beengedi és átbillenti a tárolót. Na most mi van akkor, ha mind a kettő, ennek fényében mi van akkor, ha mind a kettő magas? J is és K is. Ha J is és K is magas, akkor nincs olyan kimeneti kombináció, amire ez ne lenne új. Igaz? Mert
az 1-0 vagy a 0-1, az itt is egy 1-0 vagy egy 0-1 kimenetet eredményez, és akkor az lehet ugyanaz. De 1-1-et itt soha nem kaphatok, tehát akármit is csinálok, itt a bemenet mindig új lesz, tehát mindig be fog engedni. Változni fog a tároló állapota. Tehát minden egyes lefutó élre a tároló kimenete meg fog változni az előzőhöz képest. Ugye igaz, hogy az 1-1 az nem egy, hogy mondjam, na tehát figyeljék, az a lényeg, hogy mit enged be? Itt mondjuk nézzük ezt az esetet, hogy mi történik most. Ugye ugyanúgy, ahogy az előbb. Ez a kapu, ez zárva marad, ezért itt 1-es van, viszont ez a, bocsánat, dehogy is, ez a kapu nyílik ki, tehát ez a felső kapu, ez zárva marad, ugye? Tehát itt 1-es van, az alsó kapu viszont kinyílik, és amikor az órajel felfutóére kinyitja ténylegesen, mind a kettő kinyílik, akkor emiatt az 1-es miatt ez az 1-es lemegy ide 0-ra. Ugye, invertálva megy át. És akkor az 1-0 az ugye szeteli a tárolót. Tehát át fog ebbe a, pontosabban a nemes az 1, vagyis a tároló az törlődik. A tároló az reszetelődik, ugye a nemes az 1, akkor az S az 0, a nem R az 0, akkor az R az 1. Tehát ez egy reszetelőbe menet erre, ez a tároló reszetelődik, és akkor a következő lépésben az óra lefutó részére reszeteli majd ezt a tárolót is. Tehát pont ez az, hogy reszeteli, tehát ez átmegy 1-esbe, ez meg átmegy 0-ba. Oké? Átbillen a tároló. Mert a bemenetén az 1-es az be van engedve. Ugye, itt. Na most mi van akkor, amikor jön a következő órajel? Most már ez beállt, és az órajel lefutó élére ez ide került, és az órajel alacsony idején ezek lezárnak, ez az információ ide visszajut, és mire újra eljön a fölfutó éle az órajelnek, mire újra eljön az órajel felfutó éle, addigra már ez a bemeneti kombináció van, vagy ez a kimenet van ide visszaírva a bemenetre. És akkor megint mi történik? Most pont fordítva, a másik kapu lesz nyitva. Ez lett 1-es, ezért a felső kapu van nyitva, és az alsó meg le van zárva. És az pont azt jelenti, hogy ha az alsó le van zárva, akkor az itt 1-es lesz, a felső ki van nyitva, az 1-es invertálva át, vagy az 0, és akkor nézzék meg, a bemenet is megfordult. És ennyi. Tehát mi történik igazából? Az órajel így megy, és minden egyes lefutó élre itt, és itt, és itt a tároló állapotot vált, a kimenet is állapotot vált, és ez azt jelenti, hogy a órajelhez képest a kimenet, a Q kimenet, az úgy fog kinézni, hogy ha tegyük fel, hogy kezdetben alacsony volt, akkor itt a felfutó ére magas lesz. Itt alacsony lesz megint, itt megint magas lesz, és így tovább. Mi történt? Az órajel frekvenciája, ilyenkor valaki benyögi a helyes választ, megfeleződött. Igaz? Tehát a periódus ideje az órajelnek ennyi volt, most a periódus ideje ennyi lett. Kétszeresére nőtt, akkor a frekvencia az lefeleződött. Tehát ez egy frekvencia felező, frekvencia osztó, 2-vel osztó. Ezért ez az alapeleme az osztóknak és számlálóknak. Tehát a mai előadás valójában, ez most csak visszatekintés volt a múltkorra, ja még annyit, hogy ugye ezt úgy szokták csinálni, hogy ezt a J-t és K-t ezt összekötik, és akkor nem fölhúzzák, nem ez itt a T-vel jelölt bemenet, akkor, és ezt az egész jószágot így, akkor úgy fogom jelölni, hogy mi most már tudjuk, hogy hogy működik, ennek van egy T bemenete, meg egy clone bemenete. Egyébként szokott lenni még egy külön reset bemenete is, ami az egész tárolót reszeteli, függetlenül attól, hogy mi van a T és K bemenetem. Ez jó, írjuk ide ezt is. Ez most már ezen a kapcsoláson nincs feltüntetve, de ugye értik, hogyha még egy bemeneteket, több bemenetű kaput használok, akkor tudom azt csinálni, hogy a tárolót még egy külön reset bemenettel is ellátom, tehát ez lenne itt az, ami itt van, és ha van még egy
egy reset bemenete, vagy azt általában nem is resetnek szokták hívni, mert ez a set, meg ez a reset, azt inkább úgy hívják, hogy clear. Törlő bemenet, amelyik visszaállítja a tárolót alapállapotba. Ami azt jelenti, hogy nullára, tehát reszetelik tulajdonképpen a tárolót. Jó, tehát ahelyett, hogy ezt így lerajzolnám mindig, most már csak ennyit rajzolok. Tehát egyel följebb léptünk. Egy szintet ugrottunk megint. Ugye a diszkrét elemekből, tranzisztorokból építünk logikai kapukból építünk tárolókat, sőt itt egyfokozatú tárolóból kétfokozatút, azt eljelöljük valahogy, és akkor már ezt a jelölést használjuk, ha megértjük, megszokjuk, hogy mozog, hogy működik ez a tároló, akkor már ebből építkezünk tovább. És akkor ilyenekből építünk majd mikrokontrollereket, mit tudom én, akkor már még egy szinten följebb leszünk, és így tovább, mert így épül föl, egyre bonyolultabb tudás rétegződik egymásra. No? Na, tehát itt van ez a jelölés erre az egészre. És akkor, ja, persze van kimenete is, itt van Q meg át kimenet. Így néz ki, és ide bele is lehet írni egy T betűt, ez a T most azt jelenti, hogy ez egy T tároló. De hát akár bele se kell, mert itt van T bemenete, van, aztán kész. Jó van. Akkor a mai óra címe tehát az, hogy számlálók, osztók. Frekvencia számlálók, frekvencia osztók és számlálók, impulzus számlálók. Na, inkább így irányozom. Egy felezőt, egy frekvencia felezőt talán látszik, igaz? Az van odaírva, hogy számlálók, osztók. Hát kicsit halvány, mert sajnos besütött, most a naphoz kisütött, aztán na mindegy. Szóval, itt van ez a T-tároló, itt van a clock bemenete, és akkor legyen itt ez a clear bemenete is. Itt van a Q, itt meg a Q-negát kimenet. És ugye, hogyha a T-t fixen magasra húzzuk, és itt van a clock bemenet, akkor itt lefelezve jön ki a frekvencia. Tehát gyakorlatilag egy ugyanolyan négyszögjelet, egy ugyanolyan ütemjelet, ütemimpulzust kapok, csak fel akkor a frekvenciával. Akkor keresztkérdés, hogy lehet negyedelni a frekvenciát? Hát nyilván a lefelezettet is megfelezzük. Tehát, hogyha ide teszek egy másik ugyanilyen egységet, amelyiknek ezt a Q kimeneti, bocsánat, nem ezt, nem ide. Tehát ugye, ahogy működött, itt van a clock, itt pedig a clear. Ugye CLK, ez meg CLR, ez a clear, ez meg a clock. Ez az órajel, tehát ezt ugye fixen fel kell húzni magasra, és a kimenetet rá kell kötni ennek a bemenetére, akkor ez legyen mondjuk itt a Q0, akkor itt van a Q1 kimenet, a Q1 kimenet, az már negyed akkora frekvenciával minden. Hogy lehet nyolcadolni? Hát ugye kicsit nagyra sikerült, ugye szokás szerint nem lett szép a rajzom. Ugye T, clock, clear, így. Ezzel a Q2 kimenet az már 8 akkora frekvencia, hogy ez itt lefeleződött, a felezettet lefeleztem, az már egyedelődött, még egyszer megfelelő 8 akkora frekvenciával mozog. Tehát így lehet a frekvenciát leosztani. Persze most egyelőre még csak 2 hatvánnyal, ilyen JK tárolók vagy T tárolók sorba kötésével úgy, hogy a kimeneteket a másik tároló clock bemenetére kötjük. Oké? Okay? Tehát ezek nem kapnak külön órajelet, ezek az egységek, az órajel csak itt jön be. Jó? És a T bemenetek, az adatbemenetek, azok fixen magasra vannak kötve. Ilyen módon tehát lehet a frekvenciát 2 hatványai szerint leosztani, 2 hatványainak a
2/60-nyal lehet osztani. Na most felmerül a kérdés, hogy lehet nem 2/60-nyal, tehát hogy lehet hatodolni mondjuk egy órajelet. Ehhez először egy kicsit beszéljünk a számlálókról. Mi történik itt igazából? Ha kivezetnénk a Q0-t, itt van a Q0, így, inkább oda is írom, nem ide ilyen, de mindegy most már. Itt van a Q1, Q2, Q0, Q1, Q2. Akkor nézzük meg, hogy itt rajzolok egy diagramot, ahol felrajzolom az órajelet. Ugye ez egy periódus, mondjuk húzok így egy függőleges vonalat, remélem föl fog férni a táblára, és azt mondom, hogy ez az órajelnek egy periódus ideje, mondjuk legyen a nulladik, jó? Akkor itt van az első, akkor második, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, hát még a nyolcadikat is ide rajzolhatnám, de itt már ennek nincs jelentősége annyira. Még azért felírom megnézni. Elnézést, hogy itt a videón mennyire húzom az időt, föl is rajzoltam volna, hogy megállíthattam volna addig a felvételt, nem tudom, hogy jobb, mindegy, én nekem így egybe egyszerű. Jó? Na, akkor nézzük meg, hogy mit csinál. Itt most felrajzolom, tehát ez a clock. Ide rajzolom a Q0-t, a Q1-et, meg a Q2-t. Mit csinál a Q0? Ugye minden egyes lefutó ére billen. Tegyük föl, hogy mindegyik nulla volt, mondjuk a Q0 is nulláról indult, lefutó ére billen. Akkor megint lefutóére billen, megint lefutóére billen, lefutóére billen, lefutóére billen. Ugye így. Mit csinál a Q1? Ugye az is kezdetben mondjuk alacsony volt, és ő ezt az órajelként kapja meg a Q0-t, ugye? Tehát ő is lefutóére fog billenni. Lefutóére billen, lefutóére billen, lefutóére, hol van itt a lefutóére? Billen, lefutóére billen, és így tovább. Mi van a Q2-vel? Ő is mondjuk alacsony volt kezdetben, és ő ezt kapja a Q1-et órajelként, és a Q1 lefutóére billen. Itt fölfutóére, itt van lefutóére. Így. Ja, ezek a szaggatottak, amik itt az órajel periódusát mutatják, de most beírom a értékét, jó? Tehát a Q0 alacsony, vagyis 0. Aztán magas, alacsony, magas, alacsony, magas, alacsony, magas, alacsony. Igaz. Ez itt alacsony, alacsony, magas, magas, alacsony, alacsony, magas, magas, alacsony, és így tovább. Ez alacsony, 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 magas, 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 alacsony, és így tovább. Na most nézzék meg, hogyha bináris számként kiolvasom a Q2, Q1, Q0 számot, tehát Q2, Q1, Q0. Tehát a Q0-t úgy olvasom, mint legalacsonyabb helyi értékű bitet, LSB-t, Q2-t meg úgy, mint legmagasabb helyi értékű bitet, MSB-t, akkor ugye itt azt látom, hogy 0, 0, 0. 0, 0, 0. Az binárisan kiolvasva 0. A következő 0, 0, 1. Az binárisan kiolvasva 1. A következő 0, 1, 0. Az binárisan kiolvasva 2. És így tovább. Olvassuk ki ezt. 0, 1, 1. Az mennyi? 4, meg 2, meg 0, az 6. Hopp. Az épp a hatodik ciklus. Tehát nézzék meg, hogy a Q0, Q1, Q2 ez nem csak annyit csinál, hogy lefelezte az órajelet, hanem a kettes számrendszer tulajdonságai miatt, ez a három így együtt, és hogyha több fokozatot kötöttem volna így sorba, akkor a több fokozat együtt képes számolni azt, hogy hanyadik órajel ciklusban vagyok. Persze egy fokozat összesen 2-ig tud számolni, ezért egy fokozat, nézzék meg, hogy az első fokozat,
A második órajel periódus után, pontosabban nulladik első, tehát 2 órajel az első után, ha így indexelem, azért indexeltem így, hogy összhangban legyek ezzel. Tehát, hogy a második órajel periódus után kezdi előről a számlálást automatikusan. Tehát ez csak annyit csinál, 0, 1, 0, 1. Kettes számrendszerben egy biten ugye eddig lehet elszámolni. A következő az ezeket számolja gyakorlatilag. A következő meg már ezeknek a periódusait számolja. És ilyen módon látszik szerintem ebből a táblázatból elég jól látszik az, hogyha itt kettes számrendszerben kiolvasom ezeket a kimeneteket, akkor pont azt kapom meg, hogy hány órajel ciklus futott le, ha nullával kezdem a számolást. És az is látszik, hogy mikor, mi a szerepe annak, hogy hány regisztert, vagy hány ilyen tárolót kötök egybe. Az a kérdés, hogy hány tárolót kötök egybe, hogy hány bites lesz a kimenetem. Itt most 3-at kötöttem sorba, akkor 3 biten 8-ig lehet számolni. Igaz, pontosabban 0-tól 7-ig lehet számolni. 8-at már nem tudom 3 biten ábrázolni. Mi történik? Mi a 8. bitemnél mit kapok vissza? 0, 0, 0. Az ugyanaz, mint a 0 lenne. Tehát olyan, mintha reszetelődött volna, vagy törlődött volna az egész számláló, és minden kezdődik előről. Tehát itt ez a 3 kimenet is periódikusan viselkedik, és binárisan olvasva azt látom, hogy a kimenet az 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Tehát tulajdonképpen számolom azt, hogy hány órajel ciklus futott le. Ha hosszabb ilyen sorozatom van, akkor tovább számolom, de amikor a végére érek, elérem a 2 az n-ediket, akkor kezdődik minden előről. Tehát ez így a legegyszerűbb megvalósítása egy számlálónak. Ez egy nagyon egyszerű kis elv csak, mert ez csak előre tud számolni, visszafelé nem. Vannak bonyolultabb számlálók, amik előre-hátra tudnak számolni, meg mindenféle trükköket lehet ezzel csinálni, de az alapideát értsük csak meg, most itt egyelőre ez a cél. Ez a számlálónak a prototípusa, vagy így működnek alapvetően a számlálók. A számlálók fontos dolgok, mert például, hogyha belegondolnak, egy csomó olyan eszköz van, amelyik négyszögelet produkál magából. Tehát mondjuk szenzorok. Például, ahogy más nem mondjak, beszéltünk ugye korábban mondjuk egy pozícióérzékelőről, akár egy szögpozícióérzékelő szenzor, az felfutó-lefutó éleket, egy négyszögelet produkál tulajdonképpen, ugye mondjuk egy ilyen inkrementális enkóder, amelyik akármilyen elven is, optikai vagy induktív elven, mindegy, akkor is valahogy úgy működik, hogy vannak mondjuk egy tárcsán, ugye kitakarok, átlátszik, nem látszik át, átlátszik, nem látszik át, fotokaput teszek oda, átlátszik, akkor, ha nem látszik át, akkor magas, alacsony, váltják egymást a szín. És meg kell számolni, mennyivel fordult el az encoder, az meg kell számolni, hogy hány felfutó-lefutó él volt. Tehát tulajdonképpen azt is mondhatnám, hogy az órajelek periódusát számolja, de azt is mondhatnám, hogy a lefutó élek számát számolja. De mivel minden órajel periódusban egy lefutó él van, ez ugyanaz. Tehát ez lefutó éleket számol tulajdonképpen. És akkor nem muszáj ennek perióduskosan jönnie időben. Jöhet ez egy encódertől, ami gyorsabban forog, lassabban forog, akkor gyorsabban jönnek, itt a lefutó élek lassabban jönnek, ez akkor is a kimenet megmondja, hogy hány lefutó él volt, vagyis mennyivel fordult el mondjuk egy szögpozíció érzékelő, vagy egy lineáris egység, most tök mindegy, mennyivel ment arrébb. Jó, tehát ez a számlálásnak a értelme, nagyon gyakran előfordul, és így lehet megvalósítani. Na most a következő kérdés, ami még felmerülhet, hogy hogyan csinálunk olyan frekvenciaosztót, ami mondjuk harmadol, vagy hetedel, vagy kilencedel, vagy mit, ami nem 260. Erre fogjuk tudni felhasználni ezeket a clear bemeneteket, hogy megszámoljuk, ugye mi a cél. Ha mondjuk harmadolni szeretném az órajelet, akkor az azt jelenti, hogy lefut 3 periódusidő, és utána előről szeretnék kezdeni mindent. Ugye ez például 8-adolni az órajelet úgy lehet, ugye, hogy itt egyszerűen csak kivezetem a Q2-t, de azt tulajdonképpen úgy is felfoghatnám, hogy leszámoltam 8 órajelet, és utána kezdtem mindent előről, mert itt automatikusan kezdődik minden előről. De ha nem kezdődik, mert mondjuk 7-nél még nem kezdődik előről, mint lement 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, azaz összesen 7 periódus, vagy beszéljek inkább csak a 3-ról, jó, az kevesebb. Tehát mi lenne akkor, hogyha én szeretnék egy olyan kimenetet látni, ami egy periódikus négyszögjel, tehát egy órajel, de harmad akkora frekvenciájú, vagyis 3-szor akkora periódus idejű, mint a bemeneti órajel. Akkor mit kell csinálnom? Számolom
az órajelek periódus idejét, hány periódus ment le, és a harmadik után törlöm az egész számlálómat, visszaállítom alapállapotba, és kezdek mindent előről. Ez az elv. És ezt akárhánynál meg tudom csinálni, nem csak 3-nál, hanem ameddig persze elszámolok, tehát hány bitem van, 2 az n-en, így akármeddig. Tehát mondjuk nézzük meg a 3-nál mit kell csinálni. Azt látom, hogy ha elérte a kimenet, ugye itt még rendben vagyok, ez még 1 periódus, 2 periódus, 3 periódus, mikor elkezdődik a 4., vagyis a 3-as sorszámú, tehát a kimeneten elérném a 3-at, akkor törölni kell a számlálót. Na most erre ezt már így van is egyébként igen, azt elfelejtettem mondani. Hát igen. Ilyenkor, tehát van a dobozban egy JK tároló, keressék meg, a JK tárolót próbálják ki, hogy tényleg úgy működik. A JK tárolót ugye meg kellett építeni, az feladat volt a múlt órán, hogy építsék meg a JK tárolót NAND-kapukból, nézzék meg, hogy működik-e, de aztán nézzék meg a dobozban lévő JK tárolót is, sokkal egyszerűbb. Azon megnézni, hogy az mit csinál, az legalább biztos, hogy azt csinálja, amit kell. Nincs benne kontakthiba, meg ilyesmi. No? Tehát nézzék meg azt is. Jó, akkor legalábbis azt hiszem, hogy van a dobozban egy JK tároló, remélem. Akkor a számlálókat nem ilyen diszkrét elemekből építjük már meg, vagy nem diszkrét elemek ezek, de hogy nem elemi tárolókból vagy kapukból, hanem ott van mondjuk a 7493-as IC, az egy bináris számláló. Bináris vagy hexadecimális, hát kinek hogy tetszik. A lényeg az, hogy annak a belseje, az pont úgy néz ki, ahogy itt, hát igen, most letöröltem, lehet, hogy hiba volt, igen, mert az úgy néz ki, hogy ugye van egy ilyen, itt csak úgy nagyon gyorsan lerajzolom még egyszer a clock, és itt lesz a clear bemenet. Hát hadd ne írjam mindenhol oda jól, mert most letöröltem, egy kicsit kisebbet akartam rajzolni, hogy ne foglaljon annyi helyet. Csak így. A 7493-asnak a belsejét rajzolom most, jó? Van egy clock bemenete, amelyik az 1-es láb. Mindjárt megnézem, mert nem tudom, hogy is a lábkiosztás fejből. Hogy is van. Azt mondja, hogy... Tehát egyébként a lábkiosztást meg persze nézzék meg a lábkiosztását. De tudhatnám fejből is, én is annyit használjuk, de most a 14-es láb. A 14-es láb a clock bemenet. Ezek itt föl vannak húzva magasra, ezekkel nem kell törődni. És ezek a kimenetek, ezek az első tárolónak a kimenete, az ki van vezetve, ez a Q0 volt ugye, a Q0 az a 12-es, hát itt QA-val jelölik, akkor hadd jelöljem én is most. Hát jó, mindegy, legyen akkor Q0. Hát az adatlapon inkább QA-val jelölik, jó, akkor itt hadd írjam ezt át, akkor most ABC-re. Írni nem félre kell, akkor ez legyen QA, jó? A 0, B az 1, C a 2, D a 3, hogy ezt megszoktuk. 2 hatvány, ugye? És akkor ez itt nincs visszakötve, viszont ez a kimenet vissza van kötve ide, ez a kimenet meg vissza van kötve ide, és ki is van vezetve. Tehát ez itt a QA, QB, QC, és ez a kimenet is ki van vezetve, ez a QD. Talán azért látszik elég. Csúnyán írtam, meg csillog is a tábla, de mindegy. Írni, és itt vannak ezek a reset bemenetek, amik egy NAND kapuval. Igazából akkor resetelődik, hogyha igen, oda kellett volna írnom, hogy melyik láb, elnézést, de nem tudom, hogy melyik lábak ezek. A QA az a 12-es láb, itt így bekarikázva írnom, hogy melyik láb. A QA az a 12-es láb, a CD
a B a 9-es, a C a 8-as, és a D a 11-es láb. És van még két bemenete, amit úgy hívnak, hogy R01 és R02. R01 és R02. Az két, azért R, mert reset, és azért nulla, mert nullára reseteli a számlálót. És ezek össze vannak egy és-kapuval kötve, hát tulajdonképpen lehet, hogy egy non-kapuval vannak összekötve, és akkor itt még egy invertálás van. Tehát, de végül is az most mindegy a mi szempontunkból, így. Tehát ezek itt a nullára resetelő vagy clear bemenetek, mindegyik, nem írom oda, jó, még egyszer. És az azt jelenti, hogy amikor mind a kettő magas, ugye ez egy és-kapu, a kimenete csak akkor magas, hogyha a kimenet akkor magas, hogyha mind a két bemenet magas. Hogyha mind a két bemenet magas, akkor törli egyszerre az összes fokozatot. És akkor ez azt jelenti, hogy utána, a törlés után kezdődik minden előről. Tehát azt kell csinálni, hogy ugye így néz ki a belseje ennek a 7493-as IC-nek, hogy ez az összekötés itt nincs megcsinálva, tehát ezt úgy kell csinálni, hogy ennek, ja igen, és akkor ez, persze, ez is egy bemenet, ami a egyes láb, azt hiszem. Igen, ez az egyes láb. Ez a 12-es láb, ez az egyes láb, így van. És a 2-es, 3-as, az a két reset. Így van. És akkor persze tápot meg földet kell neki az 5-ös 10-es lábon, azt hiszem adni, az a azt hiszem olyan X, 5-ös 10-esen kap, igen. 5-ös táp, 10-es föld, szembe egymással a két láb. És akkor így néz ki ennek az IC-nek a belseje. Tehát, hogyha azt szeretném, hogy ez legyen egy 4, ugye ezzel a fokozattal így, hogy használom a 14-es bemenetet és a 12-es kimenetet, az egy felező. Azzal 2-ig lehet számolni. Ezzel a másik fokozattal, ha az 1-est használom bemenetnek, és a QB, QC, QD-t kimenetnek, akkor azzal el lehet számolni külön 8-ig. És hogyha megcsinálom ezt az összekötést, hogy ezt az át visszakötöm ide, tehát gyakorlatilag az IC-n kívül ezt az összekötést megcsinálom, akkor ez 4 tárolóból álló, 16-ig lehet vele számolni, ezért lehet binárisnak is nevezni, vagy hexadecimális számlálónak is lehet nevezni, ezt tulajdonképpen talán hexa számlálónak lenne érdemes nevezni, azért mert 16-ig lehet, 0, 1, 2, 3, 15, 16-ig lehet vele számolni. Ha az ember ezt a kimenetet erre a bemenetre visszaköti. És akkor, ha most szeretnék egy olyan frekvenciaosztót, amelyik hetedeli a frekvenciát, vagy tudom még mit csinál, akkor ugye a hetedeli, menjünk nagyobb számra, mondjuk 9-edeljük. Azért, hogy kicsit, ha hetedelni akarok, akkor elég használnom ezt a részét ennek a számlálónak, és akkor érdemes a B-t A-nak hívni, a C-t B-nek, a D-t meg C-nek, és ezt az egészet elfelejteni, hogy itt van egy át, tehát innen kezdem, ez az első kimenet, ez a második, ez a harmadik. Jó? De hogyha mondjuk tovább akarok számolni, akkor megcsinálom ezt az átkötést, és reszetelem a számlálót, amikor elérem az adott számot. Tehát, mi a szabály? Mondjuk szeretnék 9-edelni, jó? Nézzük meg. Akkor megnézem, hogy mi a 9. Ugye a 9 az binárisan úgy írható fel, ugye, hogy 8 meg 1, tehát a 9 az 1, 0, 0, 1. Ha eléri az ABCD kimenet ezt a kombinációt, akkor reszetelni kell a számlálót, mert akkor lement már 9 periódus, a 0, 1, 2, 8. Jó? Tehát amint a 9-es elérkedik, akkor reszetelni kell a számlálót. Az mit jelent? A 9-nél ugye ez itt a QA, B, C, D. A Q-t nem írom mindig oda, jó? Csak ez itt a QA, B, C, D. A 9 azt jelenti, hogy az A is magas, meg a D is magas. Tehát, hogyha az A és D kimeneteket visszakötem az R01, R02-re,
akkor 9-re biztos reszetelni fog a számláló, mert ez is magas lesz, összeéselődik, ez is magas lesz, lereszeteli az egészet, és 9 nem lesz már a kimeneten a 9 sokáig, egy adott pillanatig ott van a 9, de az egy nagyon rövid idő, rögtön reszetelik a számláló, és a 9 helyett 0 lesz a kimeneteken. Akkor ez már, hogy a 0 csupa 0, akkor ez a reszetelődés megszűnik, és elkezd számolni a számláló tovább. Jó? Ez a működése az egésznek. Na most azért felmerül az a kérdés, hogy nem lehet, hogy a 9 előtt még reszetelődik korábban is ez a számláló, és el se fog számolni 9-ig? Nem lehet, mert ez, ha ez a kettő, mind a kettő magas, az már 9-et jelent, ha az összes többi 0 akkor is, és korábban 9-nél kisebb számnál nem lehetett ez a két bit egyszerre magas. Értik, egyszerűen a kettes számrendszernek a jelentése miatt. Hogyha ez is magas, meg ez is magas, akkor az már 9-et ér. Hogyha ezek itt nem nullák, hanem bármelyik másikat egyesre változtatom, attól a számnak az értékét csak növelem. Addig még nem értem el. Tehát a 9-nél kisebb számoknál soha nem lehetett ez a kettő egyszerre egyes. No? Tehát ha én, a szabály az, hogy ha én reszetelni szeretném a számlálót valamire, mondjuk most mit tudom én, mire mondjuk 13-ra. Akkor mi a 13? Fölírom binárisan. A 13 az ugye 8 meg 8, na tehát oda egy egyest írunk, ugye 8 meg 4 meg 1. Igaz, így. A 13-ban 3 darab egyes van. Soha nem volt ez a 3 egyes korábban, az biztos, és ha ez is és ez is mind magas, akkor elértük a 13-at, reszetelni kell a számlálót. Na most nekem csak 2 reset bemenetem van, akkor a 13-at úgy tudom megcsinálni, hogy a 2-t, mondjuk a D-t meg a C-t összeéselem, és akkor azt az ést vezetem rá az egyikre, és a másikat az át meg mondjuk a másikra, és akkor ez még összeéseli az A-val is, és akkor a D és C és A esetre fog reszetelni a számláló. És akkor 13-ra reszetel. Na most itt van, ez felmerül még az a kérdés, hogy ez a két bemenet van, mi van akkor, ha én mondjuk mit tudom én, mire is mondjuk 4-re szeretném reszetelni a számlálót. Ugye a 4 az úgy néz ki, hogy 0, 1, 0, 0. Ebben csak egy egyes van. Hogyan reszeteljek 4-re, hogyha itt 2 bemenet van? Hát össze kell kötni. És akkor már mindjárt csak egy lesz. Vagy az egyiket fixen magasra kell húzni. Ugye? Tehát ennyi az egész. Tehát ha mondjuk ezt fixen magasra húzom, a C-t visszakötöm ide, a C kimenetet visszakötöm az R0 bemenetre, az egyikre, másikat majd mind a kettőre összekötve, vagy az egyiket magasra húzva, ugye remélem, hogy értik azért, amit beszélek, akkor azért borzasztok állandóan, mert nem órán tökre egyszerű, mert látom, hogy értik, vagy nem értik, azt akkor vagy elmondom még egyszer, vagy nem mondom el, de itt meg nem tudom mit csinálni ezzel, én ezt nem fogom soha megszokni. Lehet, hogy évek kérdése, hogyha itt... Na szóval mi van? Szeretnék egy olyan számlálót, amelyik 4-ig számol, aztán mindent kezd előről. Pontosabban 4-ig. A 4-iget úgy értem, hogy leszámol 4 órajelet, és aztán kezdi előről. Tehát úgy számol 4-ig, hogy számolja a nulladik, az első, a második, a harmadikat, kezdi előről. 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, ezt csinálja. Oké? Akkor mit csinálok? Azt mondom, hogy a C kimenetet visszakötöm ide, ezt meg fölhúzom tápra magasra, és akkor egész biztosan nézzék meg, itt is lehet látni, hogy a C kimenet az itt lesz először magas. Itt korábban soha nem lehetett magas, mert ha korábban magas lett volna, ugye ő eleve, ő a magas bit, tehát ő a 4-es a helyi értékű bit, ami 4-et ér, tehát ő nem lehetett magas, mert akkor az eleve 4. No? Tehát ő végig alacsony, itt lesz először magas, hopsz, reszetelje a számlálót, tehát egy pillanatra fölugrik ez magasra, aztán rögtön reszetelés miatt vissza is ugrik alacsonyra, az összes többivel együtt, és kezdjük minden előre. Jó? És akkor hogy lesz ebből mondjuk, oké, most 4-ig számoltam, leszámoltam 4 órajelet, de hogy lesz ebből órajel? Hát hogy? Keresek egy olyan, nézzék meg itt például, ha a 4-ig számolnék, akkor kivezetem a QB-t, az egy 50%-os kitöltési tényező órajel lesz. Tehát valamelyiket a Q, A, B, C, D közül ki kell vezetni, melyiket? Olyat kell kivezetni, amelyiknek csak egy felfutó éle van.
ez alatt az idő alatt, ez amíg leszámoltam. Mondjuk ha 4-ig számolok, akkor ugye nem vezethetem ki a QA-t, az nem jó, mert az nem egy periódust fut le ennyi idő alatt. Ez pont egy periódust fut le. Na most, ha mondjuk elszámolok 5-ig, tehát csinálnék egy olyat, amelyik 5-re elszámol, mondjuk ezt fölrajzolom, itt most letörlöm ezt, és lerajzolom magát az IC-t. Csináljunk egy olyan kapcsolást, amelyik ötödöli az órajelet, jó? Fölrajzolom magát az IC-t, hát talán inkább fektetve rajzolom, hogy kicsit nagyobban rajzolom, hogy elférjek. Tehát itt van az 1-es láb, 2-es láb, 3-as láb, 4-es láb, 5-ös láb, 6-os láb, 7-es láb, ennek 2x8 lába van, igaz? Ennek az itt? Nem. Ennek csak 7 lába van, még mindig. És akkor itt van 8-as, 9-es, 10-es, 11-es, 12-es, 13-as, és a 14-es. És ugye eddig megszoktuk, hogy a 7-es és a 14-es láb volt a táp és a föld, most ez nem így van, az 5-ös a táp és a 10-es a föld. Ezeknél az IC-knél, és tehát ez sem egy szabály, mindig a 7-es, 14-es, tehát figyeljenek oda, nézzék meg az adatlapját, vagy micsodát, lábkiosztását, és akkor látni fogják, hogy néz ez ki. Na most akkor szeretnék egy ötödölőt csinálni. Lehet, hogy nem is ötödölőt kéne csinálni tényleg, hanem valami. Az ötödölőt, hogy is csináljuk az ötödölőt? Az ötödölőnél elég lenne használni az utolsó 3 regisztert. De én most hadd használjam az első 3-at. Hát nem, ez akkor annyira minek bonyolítjuk, hogyha akkor csináljunk egy 11-ed elő. Az milyen? A 11 az mennyi? Az 8 meg 2 meg 1. Jó, csináljunk egy 11-ed előtt, jó? Inkább. 11-edelni szeretnék. Az ötödölőt azt miért nem az ötödölőt csinálom, csak hogy most értsék. Azért az ötödölőt is megcsinálhatom kétféleképpen, vagy megcsinálom ezt a visszakötést, hogy a 12-es lábat visszakötöm az 1-esre, és akkor használom ugyanazt az ABC jelölést, ami a IC lábkiosztásában van, vagy átindexelem az BCD-t ABC-re, és akkor csak az utolsó 3 regisztert használom. De inkább akkor csináljunk először egy 11 előtt, aztán megcsináljuk az ötödölőt is. Jó? Tehát akkor a 11 az jó lesz. 11-ig nem tudok elszámolni azon a 3 fokozaton, azon a 3 tárolón, tehát muszáj ez a QA, ugye a 12 volt a QA, igaz, legalábbis remélem, a 12 a QA, igaz, ez a QA, ez a QB, igaz, azt hiszem QB, QC, és ez a QD. Ha jól emlékszem, így ha látom, akkor beugrik, de azért ellenőrizzük, nem. És nem, ez a B, és ez a C, a 8-as láb a C, a 9-es a B, és a 11-es a D. Így van. Jó. Ez a clock bemenet. Mondjuk jelöljük clock A-val, mert ez meg a clock B. Tehát ez a 2-es fokozatúra jele, ez a 8-as fokozatúra jele. Ahhoz, hogy én el tudjak számolni 11-ig, ahhoz össze kell kötnöm a 2-es és a 8-as fokozatot, tehát ezt a kimenetet, ezt először is vissza kell kötnöm ide, erre a bemenetre. Így. Ettől tudok egyáltalán elszámolni 11-ig. Oké? Nyilván adtam tápot földet, utána. Ez a következő, összekötöm. Ez lesz itt, és ez lesz az igazi bemenetem, amit el fogok 11-edelni. Most fölírom a 11-et binárisan, ugye ami 8 meg 4 már nincs, 2 meg 1, igaz? 8 meg 2 az 10, meg 1 az 11. Akkor látom, hogy ez az A, B, C, D. Látom, hogy az A-t, a B-t
és a C-t és a D-t össze kell éselni, és visszakötni erre az R01, R02 bemenetre. Tehát erre a két reset bemenetre vissza kell kötni. Mondjuk az A, az már úgyis ide van hozva, akkor azt ide tovább hozom, és ide kötöm. És ezt a kettőt meg a B-t meg a D-t, mondjuk összeéselem, és idehozom. Az egy sima éskapu. Akkor ez az A, B, D mindegyiken magas, akkor a 2-es, 3-as lábon magas van, és reszetelődik a számláló, és kezdődik minden előről. Az van a 11. Amikor eléri a számláló a 11-et, az a 12. ütemnek a legeslegeleje, az már ahelyett már 0 lesz. Ezt most nem tudom ide így szépen végigírni az egészet, mert itt a 8 elfogyott a helyem. De ez, ugye látjuk, hogy ez 11-nél reszetel. És akkor mi lesz a leosztott órajel? Hát igazából az lett volna jó, igen, hogyha mégis az 5-öt kellett volna példának választanom, mert itt meg nem tudom megmutatni azt, hogy ide most, hát így besűrítve ide fölrajzolom, jó, hogy ez a 9. Akkor rajzolok egy, hát ebből semmi nem fog látszani, mi? Azért talán fog egy kicsit összenyomorítom, itt besűrítve megpróbálom lerajzolni a végét, jó? Tehát ez a 8. Ez a 9. Ez a 10. És itt van a 11. Ez már nem is kell igazából, mert amikor ide érünk, akkor már reszetel a számláló. És akkor nézzük meg, hogy ezek mit csinálnak, ugye ez minden másodikra itt lefutott. Itt ugye lefutóére billent, fölfut, lefut, fölfut, így megy tovább. Ez meg, ugye ez is lefutó életre billent, tehát ez így megy. Ez pedig ugye alacsony. Tehát ugye itt az van, hogy 0, 1, 0, 1, itt van az, hogy 0, 0, 1, 1, itt ezek mind nullák. Így van. Jaj, de hülye vagyok, hát szóljanak már rám. Mit csinálok? 11-edelek. Igen, és ez nem... Ja, mert a D, itt még nincs D, még kéne csinálnom egy D-t. Ugye a D, az meg ennek a lefutó élérén billen, vagyis itt. Ezt azért nem olyan nehéz, mert ez végig alacsony, itt meg felugrik magasra. Hát ezen a nagy táblán remekül látszik, hát ezen aztán semmi nem látszik. Jó. Tehát ez végig alacsony, aztán felugrik magasra. Jó, hát a D-t azt talán mindenki érti, anélkül is, hogy látná a táblán, de hogyha egy kicsit lejjebb vinném a kamerámat, akkor ez itt egy lefutó ér. Ugye ennek a lefutó érére billen a D magasra, és itt a D az egy, meg itt is egy. Hát, aki látja, még az is el fogja takarni, na mindegy. Rajzolják le maguknak egy papíron, jó? Most ez ekkor ez a tábla, hadd ne kezdjem az egész rajzot előről, mert... Tehát itt van az 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, ugye a D-től a magas, ez a magas bit, az 1-es, aztán 0, 1-es, 1-es, ez megjelenik ott, tehát amikor ez a kombináció megjelenik, akkor reszetelődik a számláló, és akkor most azt szeretném megmutatni, azért csináltam az egészet, hogy mi lesz a kimenet. Tehát melyik lesz a le 11-edelt órajel. Tehát szerettem volna az eredeti órajelt 11-edelni. Akkor keresek itt egy olyat, amelyiknek csak egy lefutó éle van ez alatt a periódus alatt. Tehát itt reszetelődik az egész, és az 1-1 helyett ez át fog menni oda, hogy 0, 0, 0, 0. Mindenki 0. És kezdődik minden előről. Most látják, hogy ez nem jó órajelnek, mert össze-vissza billeg, ez sem jó órajelnek, mert ez is itt is lefut, de mondjuk a C az jó órajelnek, mert az alacsony, aztán magas, aztán alacsony, és itt megint alacsony marad. Tehát az igaz,
hogy ez nem egy 50%-os kitöltési tényezőjű órajel lesz, hanem milyen kitöltési tényezőjű lesz. Hiába ilyeneket szoktam kérni, hogy rajzoljanak egy olyan kapcsolást, ami mondjuk 11-edeli az órajelet, mondják meg, hogy mennyi a periódus ideje, hát az nyilván 11-szer akkora, mint a másik, és mennyi a kitöltési tényezője. Ugye ennek a periódus ideje, ennek a jelnek, nézzék meg, hogy itt kezdődik előről, tehát ez 1, 2, 3, 4 perióduson keresztül alacsony, 1, 2, 3, 4 perióduson keresztül magas, de aztán megint 3 perióduson keresztül magas, vagy is az alacsony, és akkor alacsony, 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 kezdődik előről alacsony, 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 tehát összesen 3 meg 4 az 7 perióduson keresztül alacsony, és csak 4-en keresztül magas. Tehát ennek a kitöltési tényezője 4 11-et. Ugye, mert 4 cikluson keresztül magas a 11-ből. És az alacsonyak összefüggnek, mert itt alacsony, kezdődik előről megint alacsony, aztán magas lesz 4 periódusig, megint alacsony. 7 periódusig. Ugye, tehát 7 periódus alacsony, 4 periódus magas. Tehát ennek a kitöltési tényezője így 4 11-et. És 7 cikluson keresztül magas. Lehetne a QD-t is választani kimenetnek, csak annak a kitöltési tényezője mi lenne? Az alacsony, alacsony, alacsony egészen 8 perióduson át, és aztán 3 perióduson át magas. Tehát annak csak 3 11 a kitöltési tényezője. De akármelyiket lehet, amelyiknek csak egy lefutó éle van, mert ugye ennek nincs is lefutó éle, csak a legvégén, mert ugye ott a reszetelés fogja lefuttatni. Tehát vagy a QC-t vezetem ki, ezt, és akkor ez lesz itt a CLK osztott 11-edelt, vagy a QD-t is kivezethetném, és az is lehetne az osztott, csak akkor más lesz a kitöltési tényező. Az egyik esetben 4, másik esetben csak itt 3 11-ed a kitöltési tényező. Ezt is ki lehet nevezetni, vagy hol van? QD. Ezt is ki lehet nevezetni. Bocsánat, itt 4 11-ed a C, elrontottam. Ez a QC. Az 4 11-ed. De a B meg az A az nem lehet leosztott órajel, mert az nem 11-edelt órajel lesz. Jó? Hát lehet kicsit összezagyváltam itt, de élőben ez is jobban szokott menni. Na akkor csináljunk egy olyan kapcsolást, amelyik 5-ödől, jó? Még akkor csináljunk egy olyan. Így. Hát ha azon sikerült elmagyaráznom, hogy miről van szó. Ha 5-ödölni szeretnék, akkor elegendő ez lesz a bemenetem, innen fog jönni a blokk bemenet, és akkor az A kimenetet nem is használom. Tehát most az 5-öt fölírom úgy, hogy ugye úgy is fölírhattam volna, hogy 0, 1, 0, 1, de erre a nullára itt igazából nincs szükségem. Tehát úgy is fölírhatnám, hogy 1, 0, 1. Az. Ha ezt a bemenetet használom, na várjunk, először, akkor nem ezt használom, jó? Csináljuk úgy meg, ahogy az előbb, visszakötéssel. Talán úgy lesz, most úgy érzem, úgy lesz világosabb, hogy a 12-es kimenet az megint visszakerül az 1-es bemenetre, és akkor 4 kimeneti bitám van. A, B, C, D, Q, A, B, C, D. Mikor kell reszetelni a számlálót? Amikor C és A magas. Tehát a 8-as és az A, az az 1-es, az már megint a QA, akkor már megint ezt kötöm vissza ide. És amikor ez a 2 magas, akkor reszetelődik a számláló. Ennyi az egész, csak még gondoskodnom meg kell, ki kell találni, melyik az órajel, melyik legyen az órajel. Ugye nézzék meg, hogy most itt reszetel a számlálóm, itt kell húznom egy függőleges vonalat. A QD az végig alacsony, az nem lesz jó órajelnek. A QA az többször billen, az sem lesz jó órajelnek. A B vagy a C lesz jó órajelnek, a C az ugye 4 periódusig alacsony, 1-ig magas, tehát mennyi lesz a kitöltési tényezője, ha mondjuk ezt kivezetem, ez lesz itt a CLK out. No, nem is kell, ez lesz a kimenet. És ennek a kitöltési tényezője, az ugye
egy ötöd, tehát 20%. Jó? Ha a B-t választottam volna kimenetnek, azt is lehetett volna, annak a kitöltési tényezője ugye 2 ötöd, vagyis 40%. És akkor az úgy megy, hogy ugye alacsony, alacsony, magas, magas, alacsony, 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 magas, magas, alacsony, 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 magas, magas, tehát 3 perióduson keresztül, vagyis az idő 60%-ában alacsony, 40%-ában meg magas. Jó, tehát ennyi az egész ezzel kapcsolatban, hogyha mondjuk azt kérném ZH-ba, ha lenne ZH, vagy azt kérném, hogy azt kérem most, hogy építsenek egy olyan kapcsolást, amelyik mondjuk ötödöli az órajelet, és építsenek egy olyat, amelyik mondjuk 14-edeli az órajelet. Az ötödölét úgy csinálják meg, hogy a bemeneti órajelet számolja is a számláló. Tehát ugye az előbb elmagyaráztam, hogy ez tulajdonképpen egy számláló. A számláló, ha az ABCD kimeneteket használjuk, akkor azok egy bináris számot kódolnak, az 5-ig ugyanaz, mint a BCD kód, ugye a binárisan kódolt decimális, tehát a 7 szegmens kijelző meghajtó IC-hez hozzá lehet kötni. Tehát az, hogy hanyadik ütemben vagyunk, azt a 7 szegmens kijelzőnk jelezze. És ahogy az órajelet azt vegyük a 555-ös IC-vel összerakott kb. 2 Hz-es órajelgenerátorból, és azzal tápláljuk az egészet. Jó? Tehát a bemenetet az órajel adja, ezt az ABCD kimeneteket összekötjük a 7 szegmens kijelző ABCD kimeneteivel, akkor ott azt fogjuk látni, hogy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 0, vagy 5 már nem. 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. Ugyanakkor meg a kimenetet, azt pedig egy LED-del jelezzük ki, ami azt fogja mutatni, hogy amikor a 7 szegmens kijelző azt mutatja, hogy mondjuk ha mit tudom, a B kimenethez kötünk még egy ledet is, akkor azt fogja mutatni, hogy amikor a 7 szegmens kijelző 2-t, 3-at mutat, akkor a LED világít, amikor 4-et, 0-át, 1-et egymás után, akkor meg nem világít. És akkor látjuk, hogy az egy leosztott órajel, nem 50%-os kitöltési tényezővel, jó? Tehát csináljunk egy ötödölőt, és csináljunk akkor egy 9-edelőt is, jó? Egy 9-edelőt is, azt úgyis az elején felrajzoltam, azt még mindig a 7 szegmens kijelzővel jó ki lehet helyezni. És akkor egy olyat is hadd kérjek már, amit még nem csináltunk, itt vagy nem mondtam itt el szó szerint, mondjuk 14-edeljéig is az órajelet, jó? És akkor erről egy kis videót mondjuk csinálnak, vagy egyszerűen csak csinálják meg aztán. Ott ugye a 7 szegmens kijelző már nem lesz nagyon látványos, mert a 7 szegmens kijelző már 10-re, 11-re, 12-re, 13-ra már nem mutat semmi olyasmit, amit nagyon jól lehetne látni, de azért látjuk, hogy működik a kapcsolás, és tényleg találják ki azt, hogy melyik lesz a kimenet, mit, hogyan kell visszakötni, hogyha 14-nél reteszelni akarok. Jó. Oké. Nagyjából ezt akartam elmondani. Hát igen, órán igazából órán egy kicsit többet szoktunk, te itt úgy érzem, hogy nagyon sokat beszélek, és órán nem szoktam ennyit pofázni. Ez volt a 7493-as, ez a hexadecimális számláló, és órán meg szoktuk nézni még a 7490-est is. Hát röviden itt még szót ejtek a 7490-esről is. A 7490-es az egy dekadikus számláló, decimális számláló, inkább decimális számláló, ami azt jelenti, hogy 10-ig számol. Van benne egy 2x számoló fokozat, és van benne egy 5x számoló fokozat. Az 5x számoló fokozat ugyanúgy van megcsinálva, mint a 8x számoló, csak 5-nél automatikusan reteszel. És ráadásul annak még kétféle reset bemenete van, olyan, vagy clear bemenete van egy olyan clear vagy reset bemenete is, amit úgy jelölünk, hogy R0, egy R02, ami nullára reszeteli a számlálót, és van az R9, 0, R9, 1, vagy R9, 1, R9, 2, már is tudom, hogy van jelölve, tehát az R9, az pedig 9-re reszeteli a számlálót. Tehát, hogyha azok a bemeneteket húzzuk magasra, akkor a számláló 9-re reszetelődik. És akkor lehet ezekkel játszogatni, hogy mondjuk a számlálónk, mondjuk csináljanak az egy kicsit azzal is lehet, hogy érdemes eljátszani, tehát akkor milyen feladatokat is kértem? Kértem, hogy csináljanak a 7493-assal egy olyan számlálót, ami ötödöli az órajelet,
meg akkor a 9 előtt azt hagyjuk, azt majd a másikkal, jó? Tehát a 74-93-assal ötödöljék meg 14-eljék az órajelet, és a 74-90-essel meg 9-eljék, jó? Ott annak is nézzék meg a lábköztestet, tehát nem is mondom el most itt részletesen, egy kicsit dolgozzanak vele. Tehát ott is lényegében ugyanúgy működik a dolog, ott is van egy olyan 2x számoló fokozat, ami nincs összekötve az 5x számoló fokozattal, kívül össze lehet kötni, és akkor a 9-nél reszetelje a számláló a számlálást. Jó? Tehát a 74-90-essel csinálnak egy 9x számolót, és akkor azt is jelenítse meg. Tehát ezt a kettőt a 7 szegmens kijelzőn lehessen látni, hát itt is lehessen látni, de ott nem fogjuk látni a 10, 11, 12, 13-at, de és mindig a LED mutassa azt, hogy tehát legyen egy LED, amelyik a kimenetet, a leosztott órajelet mutatja, tehát az a LED az felgyullad, egy darabig ég, aztán elalszik. Megint felgyullad, megint elalszik, és amíg a számláló körbeér, a LED egyszer világít, egyszer nem világít. Jó? Ez a leosztott órajel. Állapítsák meg, mennyi a kitöltési tényezője a leosztott jelnek. Oké. Hogyha valaki kicsit még szeretne a digitális elektronikával játszogatni, akkor azt csinálhat olyat is, hogy mondjuk számoljon a számláló, de a 7 szegmens kijelzőn mondjuk csak a 3, 6 meg a 9 legyen kijelezve. És aztán a számláló 9-nél reszetel, kezdődik minden előről, de csak a 3, 6 meg a 9 van kijelezve. Vagy első körben az könnyebb mondjuk legyen, a számláló számol, de csak a 7 szegmens kijelző csak akkor jelez, csak akkor villan föl a szám, mikor elérjük valamelyiket, mondjuk a 2-t. Tehát eltelik 9 periódus, de csak a 2 látszik, a többi nem. Felhívom a figyelmet a 7 szegmens kijelzőnek a blanking, meg ripple blanking bemeneteire, azokkal is lehet játszogatni egy kicsit. Hát azokról elég keveset mondtam. Na mindegy. Logikai kapukkal is meg lehet csinálni. Azt is meg lehetne, igen, itt is lehetne még. Hát egyelőre ennyi elég, szerintem ez ennyi ideig úgyse lesz, de hogyha valakinek minden elkészül és még szeretne, akkor még mondhatok még egy-két feladatot, de inkább a következő alkalmakkor majd. Hát lehet, hogy a következő. Jó, igazából akkor a számláló prostorról a nagyon alap dolgokat azért elmondtam, úgyhogy a lelkiismeretem valamennyire megnyugodott, hogy azért nem hagytam magukat teljesen információ nélkül, még egy pár trükköt közben el lehet mondani, de ez így videón nehéz, vagy legalábbis nekem nem nagyon jó megy, akkor ezt itt most abba hagyom, és hát ezután az óra után szokott lenni egy ilyen projektfeladat, egy külön órába, amivel igazából más nem is nagyon csinálunk, csak azt megoldjuk, de lehet, hogy összekapom magam, és akkor összeszedve majd elmondom, hogy mi legyen az a feladat egy külön kis rövid videóban, hogy ne így mondjam el, mint most, mert azt már többen jelezték, hogy nem nagyon lehet érteni, hogy mit akarok ezekkel a feladatokkal, pontosan mi is a feladat. De ugye órán sokkal egyszerűbb, mert mindenki visszakérdezi, meg elmagyarázom, és akkor utána rendben van itt, meg ilyen nehéz. Jó, akkor itt ezt most abba hagyom, és akkor végig gondolom, és akkor elmondom a számlálós feladatot is. Talán, mondjam el így kapcsolatban, hát inkább külön. Jó.